Tud kihozni Herman Sanyi a ladájából. Tehát következő induló párosban egy BMW és egy Lada lesz majd. Mint ahogy az előbb elmondottam, elindult a teljes mezőny, és egy körön keresztül láthatjuk a versenyzőket, és persze a versenyautókat. Butterflies in my head. I used to think that at the ending was only in the books I read. But you made me feel alive when I was almost dead. You feel that every space with the love I used to chase, and as far as I can see, it don't get better than this. So butterfly is the song, and it sings with the kiss and the thankiness. I'll make your legs shake, you make me go crazy. Come my lady, come my lady, come my lady, you're my pretty baby, I'll make your legs shake to make me go crazy. Come and dance with me, come dance with me. Come and dance with me, come and dance with me. Come and dance with me, come and dance with me. Come and dance with me, come and dance with me. Come and dance with me, come and dance with me. Folytatják. Come my lady, come my lady, you're a butterfly. Körösai Petinek van egy kis esélye, Szalkozsúron nem fog bezárni a versenyüket, és egyelőre, hát nem fogod tudni lezárni, érzésem szerint, mert Dankolzoli került kedvező pozícióban, de a külső igen Körösai Péter megpróbálja a lehetetlen. Petike ott nem fog menni, de ő fog most belső ívbe kerülni, és ott le tud zárni, nem tud lezárni. Dankolzoli, ja, ide vonatoznak a Trabantok. Gyönyörűen vonatoznak a rajtot követően, és Dankolzoli áll az élre, második Koroknai Péter, harmadik Pázmán Attila, és akkor a rajtvonalhoz pedig kérném szépen a 64-est, a 61-est, a 60-ast és a 87-es rajtszámú Trabantokat.
Tehát Lisztasíri Peti között szerintem még nagyon nagy csata lesz itt 3 körön keresztül. Koroknai Péter megint a külső éven próbálja meg. Ide nehéz lesz, Petike, nagyon nehéz lesz, be kell menni. Hát ez szép volt, kérem szépen. Külső éven Koroknai Peti úgymond körbeautózta Dankó Zolit. És beállt azért erre Koroknai Péter második Dankó Zoltán, és bizony Pázmán Indra Attila lemaradt a másik 2 Trabanttal. Volt, csörög a telefonod. Sumit. Tehát itt a leintés, Koroknai Péter nyeri az első előfutamot. Mármint ebben a futamban, a Trabant géposztálynál második lesz Dankó Zoli, ha beérkezik. De nagyon lassú az Trabant, vagy már Zoliben nem nyomja neki úgy, ahogy kellene, hiszen nem tud változtatni a sorrenden, és inkább kivélte a Trabicseket. És harmadikként pedig érkezik Pázmán Imre Attila. Szépen a ladagéposztályból a következő versenyzőket a rajtvonalhoz. 44-essel Kis Attilát, 83-assal és 56-ossal Bódi Sándor. Hát kérem szépen, 6 lada, ez szép lesz. Megmondom őszintén, hogy ez szép kis futam lesz majd itt a ladagéposztályban. És hogy egy kicsit tovább sófoljam a dolgokat, összesen az első előfutam sorozatban a ladások 6-an indulnak, Kis Attila 44-essel, 83-assal, Kisnek új motorja van. 83-assal, Tumbás József, 50-essel Átha Attila, Játosátszok a rajtvonalról. Közben azért nincs változás, tehát Lisztas Imre az első helyen, közben bizony. 87-essel Nagy Zsoltinak a Trabantja. Az nem igazán megy, sőt, Nagy Zsolti ki is állt a versenyből. És akkor maradt a 3 Trabant a pályán, de itt már különösebb változásra nem lehet számítani, ugyanis itt is szétszakadt a mezőny, Lisztas Imre az élen, magabiztosan, és egyelőre ez így is fog maradni, ha csak valami technikai malőr nem jön közben. Bizony, azt lehet mondani, hogy nagyon-nagyon szépen a mezőny. Egyelőre Lisztas Imit nem zavarja semmi, nyugodtan autózhat. Aki elő van. Egyébként 61-essel Erdős István a második, és 60-assal Lugosi Levente pedig a harmadik. Nagy Zsolt pedig 87-essel az előbb már a második kör végén kiszállt a közelemből, nyeri majd a futamot. Látsz tőlem? Második helyen 61-essel érkezik Erdős István, és harmadik helyen pedig 60-assal Lugosi Levente ért célba a harmadik kör végén. Megvan az év! De
de Kis Attila Német Tumbász a második. Egyelőre Áfra Attila a harmadik. Áfra Attila megfordul. Attila egyszer a Farkaső hibát elkövetni, de hát ilyen is van. Kis Attila, Tumbász József, Áfra Attila a sorrend. És a kérdezőben a rajtvonalhoz Herman Sándor meg is érkezett. Berke Józsefet 88-as rajtszámmal, 4-essel Pap Illést, 57-essel Csonka Jánost és 78-assal Balaskó Andrást. Hát kezd kérem szépen a labdavező. A bal részben, ott a sárga 4-es számú ladának, és kereklámpás modával versenyzett a tavalyi évben. Most viszont váltott, és Horosovszki József, aki szintén tavaly az amatőrben indult, az ő ladáját vásárolta meg. Kis Attila egyébként ebben a ladába Horosovszki Józsefnek is Kis Attila készítette a motor, úgyhogy végül is azt mondom, hogy hazai autót vagy saját autót vásárolt meg. Hát úgy tűnik, hogy egyelőre Kis Attila jól váltott, hiszen nagyon-nagyon magabiztosan ott van az élen. Ő van a második helyen. El kell mondani, hogy profi kickbox világbajnok volt, nem is olyan régen, és most úgy gondolta, hogy megpróbálja a rally cross világát is. És most először versenyen. Itt az Energo Service kupán, és egyelőre a második helyen ebben a futamban, ami nem rossz, sőt, kifejezetten jónak mondható. Tehát Kis Attila, Tumbász József egyébként mondhatom így, egy istálóhoz tartoznak, hiszen hogyha az autóban elhelyezett reklámokat megtekintik a kedves nézők, vagy megtekintik, igen, József a második. A 39-essel Galambos István a harmadik, úgy tűnik, hogy 56-ossal Bódis érkezik be negyediknek, és ötödikként pedig 7-es rajtszámmal Balogh Attila jön be, és közben itt van az újabb. Előtt a belső. Herman Sándor áll az érre, Berke József a második. Ja, ide két pályát most gyönyörű, egymás után vonatoznak az autók. Szép lassan, azt lehet mondani, hogy mindegyik autó támadási pozícióban kerülhet, tehát bármelyik pillanaton bármi történhet. Nézzük csak ott Berke József, Herman Sanyi vezet. Rá tud autózni Herman Sanyi lökhárítójára, most feltűnőben a támadó pozíció, de most nem nőtt volna a különbség. Sőt, nem hanem valóban nőtt a különbség. Egy picikét, de itt a kanyarban. A kanyarban Berke Józsi, hoppá, Herman Sanyi egy kicsit kimegy oldalra. Végül is azt is mondanám, hogy az a különbség, hogy a rallycross pályákon azért a kurvás földes pályarészek mellett azért betonos részek is vannak, míg az autókrossban ez nem igazán jellemző. Most közben a rajtvonalhoz kérném szépen 70-essel a Megyesi Ferencet,
Látja, pirosát, bazdmeg bejöhet másodiknak! Nézzen, a piros be elromlott, baszki, és nyomjad! Másodikra kell jönni a kurva életbe! Baszd meg! Kerül a futamot, Herman Sándor és Berke Józsefnek marad a második hely, kérem szépen. Favorit meg Felicő negyesen, a kategória 5-6 megfogom. Tehát ott az élen nem történt változás, esetleg kellemes kis futam volt, és akkor néha... Hogy nem basszál, lehet másodiknak be tudod lenni. Paraskó Andris. Kicsit a versenybírót megijesztette. Emberem ment már? De sikerült korrigálni a hibát. Úgyhogy ez a végeredmény, és akkor jöhet az újra Lada rajt. Tehát a prociknál, most a jóta összeszámolom, akkor jobb Skodasukat indulni, és azok a Skodák bizony-bizony iszonyatosan ütik, vágják már itt a rajkészséggel a többi autó, ott gondolok a nyugati járványulatra is. Hát most úgy tűnik, hogy ez a Skoda Mártomival ez nem igazán úgy rajtol el, ahogy mondjuk én már megszoktam a Skodáktól, tehát lesz ez még jobb is Mártominak. Hoppá, ott egy kis besodalás, a kedves közönség, gratulálok, egy kis sportfürdő, jó lesz az, legalább este lesz mit lemosni. Kedves kéz, jó az, nem baj. Gyere, ez benne van a rally közben, nem soha. Na nézzük akkor. 82-essel Erdős Béla, 42-essel a Skodával, Bázoni. Most kérlek szépen a rajtvonalhoz 51-essel főnösi David között a versenybíróságnak a főnöke egész kellemesen elszórakoztat. Mindöket mesélj kérem szépen, ahelyett, hogy odafigyelne a pályára, hogy történik valami, ő persze csak így szólt. Tehát 51-eset kérném szépen, na nézzük, hogy lesz előzés közben, és utána hívom a következőre az autókat. Egy kis külső év, de Erdős Béla tartja. A 5-ös irányból 59-essel Ráncsai Acsit, 58-essel Bírós Amit, 19-essel Kis Ferencet. Hopp, egy lökhárító a Skodán. Amortizálódnak, és ez most látszik a Skodán is. Azt most el is hagyta, úgyhogy kérem szépen azt a versenybírót, hogy lehet, köszi, húzd le légy szíves azt a lökhárítót, és Mártoni majd oda megy érte. Rakd meg magad mellé, de nehogy az ágyazba fektes majd. Na nézzük, marad a sorrend, 82-essel Erdős Béla az élen, hoppá! Egy kis kockázat! Menjünk csapat! Mi van a nyakad? 3-6? 40-essel, Megyesi Ferit próbálta egy kis kockáztatással behozni a... Hogy is mondjam, csak érzékelni a hangokat. Hoppá, ott a 4.-5. helyen. Egyelőre semmi, és itt lesz a piros madával, ha jól látom, akkor 51-essel Urodosi Gabi az, aki szépen teszi a Lada fenekét. És ne felejtsük el, hogy azért a Ladákkal, illetve hasonlíthatjuk a BMW-khez, bár a BMW sokkal erősebbek, mint a Ladák, de a hátsó kerék meghajtás miatt annyira szépen és annyira gyönyörűen lehet tenni a Ladákat. Egy szalakorlát, az kemény lesz. Hát kérem szépen, az a szalakorlát.
És hát akkor ezt a sárga zászlót lobogtassuk össze, kérem szépen. Bizony, hiszen veszély van a pályán, és nagyon-nagyon rossz helyen maratontalanra. Hiszen ott a betonos résznél, ott a jobbosban nagyon-nagyon veszélyes hely, főleg egy kiélezett csatában, kiélezett küzdelemben, az nagyon-nagyon veszélyes lehet. Na nézzük! Egyelőre jó, egyelőre tökéletes. És le is lassult az a ladár, hogyha észrevették. Tehát a versenyzők azért nem kockáztatnak, hogy beteszik a ladának a fenekit, és csúsztatják az autót a kanyarban, hanem szép óvatosan, komótosan. És a második kör végén még mindig Hódosi Gábor. 59-essel. Figyelj, az még rajta van. Szabálytalan előzés miatt az első körben egy utolsó figyelmeztetést kapott. Tehát Rácsai Jánosnak ebben a futamban utolsó figyelmeztetése van. És ott autózik Rácsai Jancsi, Hódosi Gabinak előkállítóján szép lassan. És azt szeretném mondani, hogy az szép lassan majd, még nem, ez nem támadó pozíció. Ebből Rácsai Jancsi nem fog tudni támadni, adjál gyorsan. Na most az első ív, ott lehet a belső ív, de nem lesz ott. Nem lesz ott, és maradt Hódosi Gabi az első. Hatalmas csatában Rácsai Jancsi a második. Gyönyörű futam volt. Essel egy éposztállyal már fentebb lépünk. Kibújna a Na nézzük itt a nagy port követően, hogy vajon ki van az élen. Itt a Zentai Sándor, és ott a Fater mögötte, ajaj, ebből apa-fiú küzdelem lesz. Tehát idősebb Zentai Sándor a második, és Ciriák Anett a harmadik. Tehát ahhoz versenyző egyelőre úgy is mondhatjuk, hogy dobogós helyezésnél autózik, és előtte a két zentai ifjabb, illetve az idősebb Zentai Sándor, és akkor kérném szépen a rajtvonalhoz. 219-esre Bornemisza Gergely, 38-essel Kis Csabát, 257-essel Pap Ferencet, és a Renault és 47-essel Tőkés Gábor. Na nézzük, Anettet ott a harmadik helyen nagyon-nagyon támadja Szabó Imre a Golf 2-essel. Gyerünk Anett, ne engedd maga, Csak azt nem tudom megmondani őszintén, hogy Anettel nem találkoztam, hogy most ő szőke vagy barna. Vörös, akkor nem talált. Na nézzük közben, ifjabb Zentai, idősebb Zentai Sándor, és helycsere volt, Szabó Imre 54-essel a harmadik helyre feljött, tehát Ciriák Anettet megelőzte egyelőre a Golf 2-es. És kérem szépen úgy tűnik, hogy Szabó Imre egy utolsó figyelmeztetést fog kapni az előző sor. Tehát 54-es rajtával Szabó Imre az utolsó figyelmeztetést kapta, ugyanis ott a hátsó visszafordítóban, hát nevében a szabályok, vagy a szabály keretein belül járt el az előzésnél, és így tudta megelőzni Ciriák Anettet. Már minden esetre Anett ott van a 4. helyen, tehát nem az utolsó, ott van a 4. helyen. Itt a Zentai az élen, idősebb Zentai a második, harmadik, Szabó Imre, de nagyon-nagyon pustol az a Golf 2-es. 4. helyen Ciriák Anett. 38-assal Kis Csabát kérnék szépen a rajtvonalhoz, miközben ifjabb Zentai nyer, idősebb Zentai a második. Szabó Imre a harmadik, Ciriák Anett a 4. és Nagy Imre pedig, Rácz Imre az 5. És akkor hát kérem szépen az igazság, hogy
tudott besorolni, viszont Bornemisza Gergő nagyon szépen elkapta a rajtát a Peugeot 205-össel. Mögötte viszont ott van a Renault 5-össel, tehát egy másik úgymond kis autóval, Papp Ferenc, és a Papp Ferencnek, tehát a Renault 5-ösnek a hátsó szélvédőjén láthatnak egy nagy ölbetűt, az azt jelképezné, legalábbis Papperi elmondás szerint, hogy ő a nagy ő. Hát minden esetre a nagy ő egyelőre a második helyen, de hát nem olyan sokkal van ám lemaradva Bornemisza Gergőtől. Ebből még bár... Itt a Jókosban történik-e valami? Egyelőre nem. Egyelőre marad a sor. 13-assal Jakab László, 74-essel Gáspár Sándor és 201-essel Gáti Józsefet. Pafferi nagyon-nagyon felmegy Pafferi a Renault 5-össel. Annyira rosszul képi az ívet, a Renault 5-ös közben hangja miatt hallgatom el egy pillanatra, hiszen a saját hangomat sem hallottam a kifogó hang miatt. Egyébként, hogy már itt a kifogóról beszélek, akkor annyit azért el kell mondani, hogy itt az tehát a szabályokhoz megint egy kicsit visszatérve, az amatőr rallikos versenyeken, ugyebár a kifogónak a decibel hangja az nincs szabályozva, tehát bár mekkora lehet, ellentétben például az országos bajnoki futamoknál, amikor is a gépátvételnél egy speciális műszerrel mérik a kifogónak a decibel kibocsátását, és bizony egy meghatározott érték fölött nem lehet ez a hang, és hát csak annyit, hogyha ez a decibel mérték a meghatározott fölött van, akkor bizony a versenyző mondjuk hiába autózott 400 km-t mondjuk Dunántúlról, tegyük fel Mária Pócsa, akkor sem indul. Feladta a közelmet, két Honda! Most már szép lassan oszlik nem is a füst, hanem a por. És Jakab László az élen, Fodor Zoltán a második. Tehát a Honda, két Honda az élen, de ott van szorosan a nyomukban a piros autó. Méghozzá az a Kadett Gáspár Sanyival. Hoppá, Fodor Zoli visszavette az első helyet a rajtot követően. Jaj, de Jakabnak ezt nem fogja hagyni? Nem fogja hagyni, kérem, de nem ám. Ez még nagy csata lesz, ez még szép lesz. Csutkáznak ám a versenyzők tisztességesen. Na nézzük! Egyelőre Szottyaltos másodikban nem pedig Jakab Laci, tehát Szottyaltos az első helyen van, a harmadik helyen is, ott is közben váltás történt. Váltás történt, ugyanis hopp. És maradt a harmadik helyen minden úgy, ahogy volt. Egyelőre legalábbis. Az előbb azt mondtam, hogy Gáti Józsi nem indul, de hát mégis azon a pályán én néztem el, úgyhogy azért elnézést kérek tőle. Itt nagy izgalmamban a rajtnál rosszul néztem. Na minden esetre Gáti Józsi vette át a harmadik helyet Gáspár Sanyitól. Ott az élen pedig, de gyönyörűen, ez már támadó pozíció, Jakab Laci, ez már támadó pozíció, ott a külsőn, ilyenkor a külsőn meg lehet próbálni. Jó. Csak hát az igazság, Fodor Zoli autójánál, hogy a külső íven megpróbálja az előzést, mert oda tehát adott pillanatban nagyon-nagyon gyorsan el kell tudni gyorsulni ahhoz, hogy külső íven valakit körbe autózzunk, és egyelőre ez Jakab Lacinak nem sikerült.
Tehát marad Fodor Zoli az élen, Jakab Laci a második. Tehát jött van még a harmadik körnek a második fele. Hát a golf egyben ott Gát Józsinál bizony füstöl valami, nagyon nagy az olaj, füst. Hoppá, na nézzük itt a végét, hogy Jakab Laci tud-e kockáztatni, vagy próbál-e, vagy merre kockáztatni. Egyelőre nem, és ez marad így. Fodor Zoltán a CRX-el nyer, és Jakab Laci a második. Szép volt, srácok. Igazán nemes küzdelem volt kettőtök között. Reméljük, hogy minden verseny így lesz. Közben Gát József érkezik harmadiknak, negyediknek. Na nézzük! Itt a negyedik, itt az ötödik, amotta a hatodik, és akkor várjuk a zöldet. Várjuk a zöldet, és megvan a zöld! Vártak percek ide az őrök alá, ezek a divízió 2 kétkeréknek hajtási képosztás, és itt látjuk, hogy még mindig nem látok semmit. Akkora a rajtnál, akkora a portvernek, hogy... Na nézzük csak, Bence Tomi az élen, Béke Attila a második, Béke Attila egy picit megállt, Rácsolt a harmadik, Lipót Zoli a negyedik, és Radót Béla az ötödik. Közben kérném szépen a rajtvonalhoz 301-essel Nagy Imrét, 71-essel Gyöngy Lajost, 306-ossal Taskó Attilát, 73-assal Simon Károlyt és 35-össel 8-as Csabát. Hát Bence Tomi, hopp, Tomika! Szalakolat keménységét, de tudott még időben korrigálni. Úgyhogy maradt az élen Béke Attila a második, Rácsolt a harmadik. Hát igen, erre mondjuk azt, hogy nem semmit. Már nagyon-nagyon erős autókról van szó. Persze amatőr szinten értendően. Hiszen a divízió 2 kétkerék meghajtás az tulajdonképpen... Bence elment. Bence Tominak az új motorral úgy tűnik,